Szevasz, fiam! Szevasz, te! Lenne egy munkám számodra. Egy Péter nevezetű gyerek jönne ide, és neked adná a cuccot. Oké. És ha nem adná oda, tudod mi adó. Kösz. Szuper. Te vagy az a Péter? Nem, Hoztad ez a nyomot? Béla vagyok. Hoztad az a nyomot? Ez nem az. Magyarázat? Gyere! Már vártatok. Elintézted? Nem. Engem még senki sem ütött meg. Engem még senki sem ütött meg. Én az apád vagyok. Nem csak hűltem. És jogába elintézted? Nem. Jó, elég. Bíztam benned. Ugye tudod, mit jelent? El kell intéznünk a dílát. De papu, én emberbarát vagyok, én nem tudom megcsinálni, légy szíves, tedd velem. Szedd össze magad! Gyere velem. Meg. Menjünk a kórházba. Menjünk lifttel. Jó napot! Jó napot! Jó napot. Nekem szalnom kell. Viszlát! Fingottál, fiam? Igen. Azt nem elteszed a szoba? De csendbe. Itt füvezik! Hol a cuccunk, amit megrendeltünk, és ki is fizettük? Ez nem az! Intézd el! Mondtam, hogy intézed! Most elmenekül!
Emlékszem, egész mást akartam ezelőtt 10 évvel. Akkor még azt hittem, bárkivel elbánok félkézzel. Kellett egy évtized, hogy rá tudjak jönni, hogy ami meg fog ölni, az nem a többi ember, hanem az én központú rendszer, amit pont azért hoztam létre, hogy ne kerüljek trébe, és nézd meg, hogy mit adott most az Isten. Mert semmim sincsen, összedőlt minden, megszűnt, amiben hittem. Kellett volna a sorstól egy büdös nagy pofon, ami akkor elcsattan az arcomon, hogy eszembe se jut, hogy melyik a rossz út. Valami kéz, ami visszahúz. De nem volt senki, aki példát mutatott volna. Apám régen elment, anyám megmond meg, mi neki szólna, mikor úgy is tudja, hogy a fia az csak egy önpusztító barom. Ha kell 100 fogon égek, és a véleményt mind lesz szarom. És hiába van pénz a zsebembe, a szálka vagyok a szemedbe. Nektek írtam a dalokat, úgyhogy jusson eszedbe. Mikor engem kritizálsz, kicsikét magadat is bántod, meg görbetükröt mutatok neked, amiben... Miért tetted ezt értem? Nem tudom. Mindenki utált téged. Engem se szeretsz. Ez történt. Én már tudtam. Mit tettem? Mit tettem? Végzek magammal is. Nincs is benne gól.